Sziasztok! Én BBány155 vagyok, és itt van a második része a Shadowgun Days-nak. Most sajnos egyedül vagyok, mert na mindegy. Múltkor ezt akartam megnézni, vagyis várjatok, nem, ezt. Itt, na mindegy, itt úgy sem tudok semmit venni, mert ugye még egyes szintű vagyok. Hát az előző rész nem sikerült a legjobban, és itt a skin. És ezt szerintem ti mondjátok meg, hogy melyik legyen, vagy a mutant, vagy a ez. Mert én nem tudom, ti tudjátok, de addig is legyen ez. És akkor gyerünk egy D-match. Na most kíváncsi vagyok, hogy 19-es szintűekkel leszek, vagy mennyi. Majd megfigyelök, ha megint. Na mindegy. Ez van. Ó, nem hiszem el. Na. Betölt ez? Még ma? Szerintem igen. Jó, ez az. Na most laggos. Ilyen nincs. Na most nem annyira. De ilyen nem tudom, hogy teljesen... Mindegy, de most nem annyira laggos. Szerintem az látszik rajta. De még mindig. Hát ilyen nincs. Szóval majd meg kell oldanom, mert ez így nem fog menni. Max 7-es szintű, de jó, még ez is jó. Na. Azok is erősek a 7-es szintűek. Csak nekem ez így kicsit szar játszik, mert nem full screenben van, és ez így nekem egy kicsit rossz. Aj. Hát erre hallok valamit. Igen, itt van, itt van, itt van! Ne! Ez az! Ez hogy csináltad? Hát igen, így. Ó. De jó. Látszik egy kicsit? Igen, itt a full scan, de mindegy, az úgy nem lesz jó. Ó, ott volt a grafika. Oh. Hát, ilyen nincs. Amikor elszoktunk dobni a gránátot, szépen megölnek. Legalább kilesztem volna valamennyit. De nem. Azaz, lagoljál még jobban. Ne, nem hiszem el. Ez az. Ez mi a szar volt? Ez mi? Na jó van. Inkább itt megvárom a többieket, hogy inkább nem. Ez elmenekül! Ne! Jaj! Ott volt egy mesterlövész, jól láttam, vagy biztosak vagyok.
Erre jött valaki. De ez mi? Kérem szépen, ember. Aj. Nagyon jó, mondhatom. Erre van valami. Nem, hát de jó helyre megyek. Itt van. Ez az, legalább bekilleztem. Nagyon bekilleztem. De ez egy mi? Na jó van. Na jó van. Ott dobta a gránátot, remélem megy. Ne. De jó, így mondhatom. Rákoztam végre. De ez honnan jött? Ez mi lenne, emberek? Ez mi? Olyan mondom, én ezt tudom, észre jobban elmegyek azért. Közelharcban nem vagyok olyan jó. De örülök, mondhatom. Már megint 10. lettem. Nagyon 12. voltam. Egyébként az előző videóban láttátok, amikor ott a listán, amikor kijött, hogy 12. vagyok, akkor nem is voltam utolsó, úgyhogy nem jól mondtam, mert nem tudom milyen szintű, egy 14-es, nem akarok hülyeséget mondani. Azt mondtam, hogy valaki van Androidról, az volt alattam, én meg egyel följebb, úgyhogy nem én voltam az utolsó, de az is nullát killezett. Úgyhogy tök mindegy. Na végre egy icipicit fejlődtem. Jaj, igen. Azt kaptam meg. De jó. Na ez mi? Na hát igen. 50. De jó. Sokkal vezetek, mondhatom. Kaszinó. Ja, igen, csak holnap lehet. Gold, látom nem kell. Vagy? Nem. Nézzük meg, hogy lehetünk-e valamit, nem semmit. Oj. Ó, itt semmi. Így várjatok? Azért ezt lejjebb vehetjük, rájöttem, hogy ez mi. Még ma a másik karimon, mert állítgattam mindent. Igen, grafika kicsim van. Úgyhogy így jó, de még így is laggol valamit nem értem. Na mindegy. Majd még utána nézek pár dolognak, hogy lehetne ezt a laggot megszüntetni. Mert ez így nem lesz jó. Gergőt meghívom. Zone Control. Igaz, hogy date matchbe mehetek csak, de egy kicsit csaljunk. Várjál már. És én beszélek vele? Ja, mindegy, hagyjuk. Lag. Még az is nagyobb lag lesz tőle. Úgyhogy ez van.